228-as, nemzetközi határátlépő autóbuszjárat érkezik, magyarországi Komárom autóbuszállomás felől, és menetrend szerint 12 óra 5 perckor tovább közlekedik szlovákiai Rév-Komárom autóbuszpályaudvarra. Menetrend szerint Rév-Komárom autóbuszpályaudvarig csak Rév-Komárom Hotel Európa és Rév-Komárom kórház megállóhelyeken áll meg. Medzištátny autobus 228 spoločnosti Volambus zo smeru Komárom Maďarsko autobusová stanica, ktorý pokračuje smer Komárno Hotel Európa, Komárno nemocnica a Komárno autobusová stanica, pravidelný odchod 12 hodín 5 minút, prichádza na zastávka nástupište. A következő megállóhely Rév-Komárom Hotel Európa. Nasleduje zastávka Komárno Hotel Európa. Zastávka na znamenie. A következő megállóhely Rév-Komárom kórház. Nasleduje zastávka Komárno nemocnica. Hamarosan Rév-Komárom autóbuszpályaudvar végállomásra érkezünk. Átszállási lehetőség az Arrivabusz Kft. Által közlekedtetett regionális és helyi autóbuszjáratokra, Rév-Komárom mély utcai garázsok, Keszegfalva, Megyercs, Ekel, Gúta, Negyed, Vágselye, Ógyalla, Csallóközaranyos, Nagykeszi, Csicsó felé, valamint a Szlovákiai Vasúttársaság és a Leo Express által közlekedtetett személyvonatokra, Érsekújvár, Dunaszerdahely és Pozsony főpályaudvar felé. Nasleduje zastávka Komárno autobusová stanica, konečná zastávka. Prestup na regionálny a mestský autobusová linky spoločnosti Arriva, smer Komárno hlboká garáže, Kameničná, Čalovec, Okoličná na Ostrove, Kolárovo, Nedet, Šaľa, Hurbanovo, Zlatná na Ostrove, Veľké Kosihy a Číčov, prestup na osobného vlaku, spoločnosti Leo Express a železničná spoločnosť Slovensko tiež, smer Nové Zámky, Dunajská Streda a Bratislava hlavná stanica.